Zsúfolásig megtelt a Városházak Rúdi terme, ahol, mint Szőlősi György, a szövetség elnöke elmondta, 2 év szünet után tudtak úgymond normális keretek között találkozni a sportújságírók. A koronavírus járvány ugyanis nem csak a sportolók életére volt jelentős hatással, hanem a sikerekről, kudarcokról beszámoló szakembereknek is alkalmazkodniuk kellett a változásokhoz. Miután egy csomó sportesemény elmaradt 2020-ban, olyanok, mint az olimpia, vagy a futball EB, vagy a paralimpia, ezért a feje tetejére állt a sportújságíró szakma is. Nagyon nehéz volt áthidalni ezeket a nehézségeket. A szabadúszó kollégák, akiknek a munkája erősen függ az eseményektől, nagyon nehéz helyzetbe kerültek. A Sportújságíró Szövetség a maga eszközeivel amennyire tudott, próbált segíteni. Nagy segítség volt, hogy a magyar kormány azt próbálta elérni, hogy minél kevesebb sportesemény maradjon el Magyarországon, sőt, amelyeket nem lehet külföldön megrendezni, azokat is hozzák Magyarországra, futballmeccsek, például a Manchester City-től a Lipcséig, egy csomó nagy csapat itt játszott Pesten, és az például munkalehetőséget adott magyar fotósoknak, más szakembereknek. A sportért felelős államtitkár arról beszélt, hogy az újságírók fontos tagjai a sporttársadalomnak, mivel az eredmények rajtuk keresztül jutnak el a sportrajongókhoz. Az a munka, amelyet ők végeznek, tényleg háttérben van, ugyanakkor a média határoz meg mindent, a sportolók életét, az eredményességét így tudjuk megmutatni, és bizony olyan hatást generálhatnak, amely során a fiatalok elkezdenek sportolni, és vonzóvá teszik ezt a közeget, és még vonzóbbá. Ugyan mi sportvezetők azt próbáljuk elérni, hogy minél jobb feltételeket tudjunk teremteni, de hiába a munkánk, hogyha azt nem tudjuk megmutatni. A rendezvényen 21-en vettek át szakmai elismerést. Gyulai István díjat kapott a Kisvárdai Futballklub kommunikációs vezetője Bodnár Tibor, aki a megyei sporteseményekről 26 éve tudósítja a nemzeti sportot. Idefelé jövően arra gondoltam, hogy ez mivel érdemeltek az ember. Nem biztos, hogy ez sokat nyomott a labba, de éppen idén lesz 30 éve, hogy az első cikkem, az első írásaim megjelentek a Kelet-Magyarország megyei napilap hasábjain. Igazából azóta sem hagytam el a pályát, egy kicsit a megyei napilapos vonaltól eltávolodtam, de sportújságíróként azóta is tevékenykedem. A hétfői szakmai programot követően kedd délelőtt az Aktív Sporté volt a főszerep, majd a Kisvárdai Futballklubnál tett látogatással zárták a 2 napos konferenciát a sportújságírók.